4-2 a szerbeknek. Kim. Kwon. Ryu mehet most. Az bizony 7 méteren. Jung-Ju lőtte eddig a legtöbb büntetőt, de eloszlik, szinte a teljes csapat lőtt már 7-est a koreaiaknál. Damjanovic. Kripezs. Lekic. Eddig főszereplő a meccsen, ez viszont nem jó. 43 volt lőtt az olimpián Ryu. 9-et a spanyoloknak és 10-et a svédeknek. Ryu. Kim. Andrea Lekicet 2011-ben jelölték az év kézilabdázója címre is, és végül is a világ 4. legjobb játékosának választották akkor. A játékos a szerb keretben, aki ne lett volna ott a tavalyi Európa-bajnokságon, tehát a legtöbbüknek van tapasztalata a hazai közönség. Damjanovic tovább, Popovic vissza, Lekic. Láthatóan hátrébb húzottak a dél-koreaiak. Ryu. A beálló, Ryu, nagy helye van, és Tomasevic. Az emberét szépen megverte Ryu, úgy ahogyan az kellett. Tomasevic egyelőre 8-ból 4 lövést hárított. Rajovicot küldte el, az átlövő egy gyönyörű csel.